Jézus, baba Isten! Várjál! Bartod a gyere be, te is kamerában. Polo? Polo? Komolyan, már nyomja már, bazd meg! Ne, de nem volt, te hülye. Nincs fal! Nem baj! Picsám, én ezt ki fogom Van fal, vagy nincs fal? Nincs, az az Sambert. Nem fogom fel. Alattam van a narancs, hogy ittok. Siess, mert megy a menet, én elnyomom. Meg a grafika az ilyenkor kb. 3 pontot ugrik. Bármi ne kezd el. Miért ne kezdjem el? Megiszed a narancslét? Na, akkor mehet. Megittem a narancslétet. Mehet. Azt a rossz kurva élet. Ne! Hát úgy tudom volna vatalt, mint a szél. Menj már! Ne! És miért nem nézett olyan ki, hanem 3 székkel? Jól nyomni a... Koreai! Hallod? Kijöttem belőle. Ez koreai. Kijöttem belőle, tehát nem mondhatod, hogy nem. Méti fogás! De miért? Ne! Basz meg! Hallod, annyit ér a textrepem részegen, mint a Juva Finna. Alulú, hát hihetetlen. Szóval nem hihetetlen. Mi? Menj már rám segged! Azt a tudós kurva! Mocskos! Micsoda? Találni, kikapcsolja. Nem kapcsolom ki. Megy már menet, te hülye. Megy. Azt hiszem, hol vagyok. Azt se tudom. Rám ült, mint a székre. Menj már! Jajaj. Zopami! Várjál! Karakterszelek? Nem, Rémán! Karakterszelek, te nyomod! Karakterszelek! Jó, kell egy falas pálya. Ez igaz, én nyomom. Én csak falat tudok játszani, tehát ezt már mondták. Szóval csak falat tud játszani. Ennyi. Mert egy falas. Falas a bob. A bob fal nélkül nem elég erős. Mindenkinek falas. A bob az SS top tier, SS. Top tier, SS. King, csak egy buzi A tier. Ennyi, szánalmas, nem is lehet vele játszani amúgy. Tehát ha tekkenben megjön valaki Kinget döntőbe, azt összeverik. Ahogy a pokolba menne el. De legalább ahogy döntőbe bebújik egy King. És az Jézus Krisztus szupersztár. Jajaj. Nem már! Hókig elő legugoltam, hallod? Tudom. Ez a rohadt geci mozgás, menj már kigurultam előle! Belenyúltam, és meghalok! Úgy táncoltam, mint ahogy fütyült. Legugoltam. Nézd! Már néztem, már lesz! Jöttem volna kezelakész a spukulbajnok. Van Henry Földenstein. Fringreng, Bangen, Pincsukeng. Remélem videó lesz belőle. Akkor is feltudom, hogy nem engedi. Ha nem, akkor mindenkinek átszízom egyesével. Nem eléggé jó sikerült. Ez a pályanéző túléri. Miért? Hallod? De te nem tudsz leszre végeni részegen. Ez vodkavérés volt. Ez vodkapán is volt. Halálkom, ezt józan nem vésztem volna ki. Persze nem. Halálkom. Megpártál volna kicsálat. Hát azért, igen, ezt meg a te érdemed. Dobok. Jaj, basz be! Menj már a lancsereddel!
Mágnes! Az meg minden antimagnetikus. Klasszikus. Azt a rohadt kurva. Ki? Várjál, 2-0-ra vezetek, 2-1. Ja, te vagy a király. Megnyugodtam. Azt a mocskos kurva, rabló, zsivány kurva élet. Ne! Pont ez forra tesz! Ne, csak a robotorra ne! Nem, a robotot nem kérem. Ne! Perfect robotal! Perfect robotal! 2-2! Ne! Ez full, ne? Ne! Mágnes! Nem! Bassza, megfogás! Visszajött az általános helyzetemmel. Ne! Jaj, ne! Ez dramatas, Spupul, le kell állítani a videót. Állítsd, mert annyira hosszú, Spupul, tudom, Spupul Zoba. Jézus verik.